Üdv a Bicska nyitogatók oldalán, ahol a legikonikusabb magyar bicskákat mutatjuk be nektek. Az arató a rugóval szerelt magyar bicskák legegyszerűbbike. A korabeli feljegyzések szerint olcsó, egyszerű kis szerszám, melyet a parasztember, ha magával vitt a mezőre aratni, vagy egyéb munkát végezni, és véletlenül elhagyta azt, nem sajnálta, hisz könnyen be tudott szerezni egy másikat. Innen is ered az arató elnevezés. A rád bicskánál rövidebb, azonban a pengéje némiképp vaskosabb. Tömzsi kialakítása az étkezésen túl kisebb faragásokra, madzagvágásra is alkalmassá teszi. Korábban egyszerűbb, olcsóbb anyagokból készítették, és nem is igen cicomázták, hiszen éppen puritánságában rejlett a lényege. Ez ma már természetesen nem így van, hisz az igények is átalakultak a hosszú évtizedek folyamán. Számos bicska készítő műhelyében születik aratóbicska, melyek sokszor díszítettek, nemes anyagokból összeállított, értékes darabok. Időnként caklipengével is készítik, ezzel is változatosabbá téve a kínálatot. A videóban szereplő konkrét aratóbicska Csigi András mester munkája, melynek a kakasberakásos markolata fából készült, valamint szénacél pengével, rugódíszítéssel és sárga réz baknival rendelkezik. Ennyi volt mára éltársak, köszönöm, hogy velem tartottatok. Amennyiben tetszett a videó, úgy egy lájkkal és az oldal bekövetésével tudtok támogatni. Ne hagyjátok ki a következő videót se. Sziasztok!